Rományi professzor úr 25 év alatt, amíg itt Pécsi Egyetemen professzor volt a Patológiai Intézetben, mindenki, aki ő hozzá, vagy a tanterembe járt, úgy tekint rá, mint példaképére. Akkor lett professzor, amikor az Orvostudományi Egyetem itt Pécsett is, és Magyarországon mind a 4 önálló lett. És ezt a kis egyetemet magyar Oxfordként emlegették, mert valóban olyan professzori kara volt az orvosi egyetemnek, ami elképesztő. Ő életében 3 helyen volt, végzése után 16 évig a Budapesti Orvosi Egyetemen, akkor Erzsébet Király Egyetemen, onnan 46-ban valami félreértés folytán elbocsátották, és 5 évig Szombathelyen volt főorvos, és utána 1951-ben került ide. Én 1959-ben kerültem az egyetemre, és annyira megbolondított, hogy én is hozzámentem, és aztán kutató orvos lettem. Tehát én úgy tekintek ő rá, mint az én megbolondítóm. És nagyon eredeti kutató is volt. De mégis a 3-ból ez a szenvedélyes oktatása különösen izgalmas, és ez világviszonylatban is egyedülálló, hogy ő dolgozott ki egy visszaszínezési technikát, ugyanis a halottakból a betegségére jellemző szervi elváltozást nagyon jó lenne megörökíteni. Erre alkalmasak valóban a fényképezések, különböző technikál, színes fénykép, mindenféle, de ő mindig azt mondta, hogy ennél sokkal izgalmasabb, ha azt a szervet valahogyan olyan állapotba tegyük, ami a kézbe vehető, és ezek voltak az ő híres készítményei, és az ő híres múzeuma. És ezek a készítményekkel rajta volt a kortörténet, és a gyakorlatokon a hallgatók ezt a kezükbe vették, és elolvasva azzal, amit látnak, olyan mélyen rögződik az agyban, hogy ez egy életen át megmaradt. Tehát egy különleges eset az úgy vésődik be az orvosi hivatása során, hogy egész élete végéig elkíséri. És minden reggel bement a bonzterembe a diákokkal találkozni, és ott nagyon szigorú kérdéseket tett fel. Az volt egy érdekes dolog, hogyha föltette a kérdést, és nem tudta a hallgató, akkor megkapta a leszúrást, mert nem figyeltél. Ugyanazt a kérdést föltette egy másik hallgatónak is, és azt se tudta, akkor az már nagyon kicsi leszúrást kapott. A harmadiknak is ugyanazt föltette, akkor ránézett a tanársegédre, és azt kapott nagy leszúrást, mert azt mondta, ha 2 nem tudnak, az még lehet, hogy nem figyelt arra. De ha 3 nem tudnak, akkor te nem oktattad meg rendesen. És hát a tantermi előadások. Elbűvölő volt évek múlva. Összefutottunk vele, és nevemen kérdezett, megmondta, és rákérdezett a családomra, meg, hogy tudta, hogy én nem tudom, orrfülgégész lettem. A rományi professzor úrnak a nimbusza, tehát ez egy nagyon nagy kérdés, hogy születik egy nimbusz, hogy születik egy legenda. Professzor úr legenda övezi körül.